One of the more unique titles in WWE history. Hiszitek akár nem, ez az a spot, ahol talán a legtöbbet voltam ilyen kis vlogger koromban, amikor szárnyamat bontogattam, itt vettem fel gitárcovert, nagyon jó a kilátás arrafele, sok az erdő, van egy főspot, amit meg akarok mutatni. Nagyon-nagyon régen elkezdtek itt egy építkezés, és akkoriban voltak őrzővédő kutyák, akik vigyáztak az építkezésre. Hát most le van bontva a kerítés, tehát simán be lehetett jönni. Figyeljetek, hogy a kutyatámadás áldozata lesznek, akkor legalább dokumentálva lesz ez az egész. A jó content az így is úgyis meg lesz látni, hogy alakul, és akkor ez egy ilyen puszta természettudományi perceket élhetnek át velem. Most találni valami olyan spotot, ahol én kényelmesen tudok magyarázni, meg gesztikulálni értek a mai storytelling videóhoz. Sziasztok még egyszer! Pazar az idő, szélcsend van, tökéletes alkalom, hogy beszéljek az oktatásról, meg a sulikról. Pont ahogy a régi szép időkben ugyanitt. Valamilyen gyönyörű a táj, mennek a teherautómatok. Sziasztok még egyszer! Pazar az idő, szélcsend van, tökéletes alkalom, hogy beszéljek az oktatásról, meg a sulikról. Pont ahogy a régi szép időkben ugyanitt. Valamilyen gyönyörű a táj, mennek a teherautómatok. Kózai Zoltán szállítja a teherautós cuccokat. Nem fűzök semmilyen személyes kapcsolatot a tanárral, és nem is akarom a videóba semmiféle dologgal jellemezni őt. Lényeg az, hogy önálló, ő volt régóta kedvenc tanárunk. Perfekt, hogy amikor ezt a videót megcsináltam, akkor ugyanarról a német tanárról beszéltem, aki később középiskolában 9-ben az osztályfőnökön volt, akik követték régen a munkásságomat, azok tudják az összefüggést, és akármennyire most már nem köti le az életemet az iskolám, járok suliba, mégiscsak beszélni jó róla, mert az ember életének a felét, ha már kiteszi, akkor érdemes kis emberként vagy kis gondolkodó emberként bírálni azt, hogy ezt hogyan csinálják, meg hogyan lehetne jól csinálni, vagy jobban. De amúgy ez inkább egy ilyen sztorizgatás lenne, tehát nem akarom ilyen nagyon komoly témába elvinni ilyen társadalmi kérdéseket feszegetve. Mégiscsak azért, ha már suli, van egy aktualitása a dolognak, mikor már hónapok óta tüntetnek a tanárok, hogy egyszerűen az a pénzmennyiség az nem elég ahhoz, hogy egy ember normálisan meg tudjon élni. Főleg nem egy olyan ember, aki azért tett valamit az életben, kitanult egy egész tantárgyat azért, hogy más később átadhassa ezt a tudást. De pedagógusnak, vagy az osztályfőnöknek adott esetben van egy ilyen valamilyen szintű szülői szerep, és nagyon sokszor találkoznak, mégis a gyerekeket nevel. Nem csak olyan dolgokra, ami a tudást jelképezi, ami az életet jelképezi, nem minden esetben nyilván a suli azért nem nevel életre. Sajnos pedig ez lenne az egyik legfontosabb aspektus, de én úgy érzem, hogy tudom, hogy ez miért van. Egyszerűen egy olyan rendszerben, ahol nem csak az ország, de lehet mondani, hogy bizonyos országok, vagy akár valamilyen szinten az egész világban van, nincsen szükség arra, hogy az emberek ilyen gondolkozóak legyenek. Szerintem azt már voltam videó, amiben kifejtettem, hogy kifejezetten ellenezve van az, hogy például politikát tanítsanak az iskolában, holott más iskolában, meg azért politikát tanítani kéne az embereknek. Ha most ebben az országban politikáról beszélni, nem a újvonalas YouTube-osokról, meg a velem egy idős srácokról gondolok, mert az új generációk már nyilván nyíltan beszélnek, meg politizálnak a Telexnek interjúba, meg ilyenek. Magyar közszereplőknek a 85-90%-ánál az van, hogy én nem politizálok, azért, mert azt az impulzus kapják, vagy az van mondjuk szülői oldalról elmondva, vagy bárhol más azzal körül, hogy a politika az egy veszélyes játszma, hogyha ott állást foglalsz, akkor teher fog rázudulni, kritizálni fognak, és jobban szeret ezt inkább megúszni. Szeretnének az emberek általában mindenkinek megfelelni, és hogyha már valaki beszáll politikába, az Magyarország átlag gondolkodásmódját tekintve bal vagy jobb lehet, és hogyha egyiket képvisel, akkor már a másik ellensége vagy. Nincsen középút, nem tudod egyénenként vagy ügyenként felsorakoztatni az érveidet, és mondjuk válogatni abból, hogy melyik oldalon melyik a te erkölcsi normáit, az meg szerinted a társadalmilag legelőre vezetőbb dolog, hanem inkább csak a szardobálás, vagy az a könnyen fogyasztható, az a könnyen értelmezhető. Az ember általában sokkal jobban szereti bekategorizálni dolgokat, és ha már oktatási rendszer, az általános sulimból is vannak nagyon jó emlékek. Igazából az egész sulis nem is tortúra, de egy ilyen kaland, egy ilyen kis kávária, amit végigjártam, az így középiskolában mindegyik évben más suliba voltam, másokok miatt, 10-ben, ahova viszont nagyon szerettem járni, azt talán a legszívet melengetőbb iskolai emlék. A közeget tekintve, a tanárokat tekintve, az emberségességét tekintve. Azt a sulit meg bezárták, mert alapítványi volt, vagy nem alapítványi volt. Pont az, hogy nem állami, hanem
ez ilyen kis nyugatias iskola volt. Nagyon sok osztálytársamnak a magatartásán is meglátszódott. Tehát ahol engedékenyebbek, és az ember abba üli le a mindennapjait, és van ki a fasz azzal, hogy nem azt sem, amit akar a suliban van, ahol kedvesebbek, megértőbbek, empatikusabbak. Azt vettem észre, hogy jóval többet enged meg az ember magán. Az én általános sulimban, vagy a 9-es középiskolámban ott nem lehetett szó olyanról például, hogy a gyerek a saját jogait vagy érveit egyáltalán feszegesse. Talán meg se fordult ez senkinek a fejbe, hogy én azt mondjam, hogy ő nem tanít nekem elég érdekesen ahhoz, hogy megtetően nem lehetett csinálni. Általános sulimban, meg 9-ben egy maximális alárendeltség volt a diákok felé. Volt az alapszelleme az iskolának, ami felépült. Na most ezen belül vannak tanárok, akik besűrűsítik azt az iskolát, azok határozzák meg az egész sulinak a hangulatát, hogy ott mik történnek. Sokat gondolkoztam ezen, mert általános iskolában, amikor gyerek az ember, akkor amit ott lát, azt mondja, hogy ez a természetes, ez fog várni rám a világban. És egyébként ha előző generációban születek, akkor valószínűleg ez várt volna. Ez az a szellem járta be azt az iskolát általános suliban. Viszont pont azért mondtam a tanárokat, mert most utóbbi időben gondolkoztam rajta, nem mindegyik tanárom volt ilyen, csak a mi osztályfőnökünk, meg egy másik tanár, igazi vascigor, aki szíve szerint körmösözne, kukoricát érdepeltetne, csak mivel ezeket jogilag nem lehetett, maradt a mentális, full megaláztatás, ami nem erőre vezető. Szerencsétlen osztálytársam az meg az ABC-t mondta, és verejtékezett a gyerek, izzadott, remegett, miközben az ABC mondta, hogy ne bassza el a betűket, hogy a tanár ne ordítsa le a fejét. És nyilván nem tudta megjegyezni, és valami a D, C, G, azt hiszem, igen, az egy komplikált dolog, és akkor a teljes leblokkolás mondta, hogy ezt nem tudja. Tanár tényleg úgy reagált, hogy megfagyott a levegő, senki nem tudta, mi fog történni, már csak az a harsány ordítás, ami mindig itt van a fejemben. ABC-t mikor tanulsz? Másodikban, harmadikban, nem tudom, szóval ez elég erős volt, de nem ilyen volt az összes tanár, tehát nem lehet az egész súlyt leírni. Na most én nem mondanám magam egy stréber gyereknek, kezdtem elkavalódni 8.-9. környékén, de ilyen nagy dolgokat sosem csináltam, amilyen nagy rosszaság. Most relatívan nagy rosszaság, a nagy rosszaságok alatt azt értem, hogy senkinek nem lenne maradandó sérülése, de mondjuk nagyobb károkat okozni bizonyos dolgokban, amikre mi később úgy emlékszem vissza, hát igen, randalíroztunk. És ez is hozzá kell szerintem, hogy tartozzon a fiatalsághoz, hogy feszegesd a határokat. Na, addig sose jutottam el, mert ezek a környezetek ezt bekorlátozták. Nem lehetett megengedni magadnak azt, hogy rosszalkodjál. Ezért is fáj még mindig a szívemnek, hogy 9-ben úgy basszak ki, nem voltatok rá, akkor most sajnálom, hogy legalább nem rosszalkodtam ki magamat. Na, most egy könnyedebb, lágyabb útra elvezzünk a sulis berkeken belül. Vannak az általános iskolákon belül, amikor én kvázi jó tanuló voltam, mert befogott mindent az agyam. Sulis versmondó versenyek, próza, szavaló versenyek. Elvittek a versmondó versenyekre, már volt egy olyan mondat hangsúlyozási technikám, ami egy ilyen templét volt. Bármelyik sort elmondtam úgy, az úgy hát jó volt, mert nem tudom, jól hangzott az embereknek, és volt olyan, hogy lőttem ilyen első, második, harmadik, kijutottam a kerületi szavaló versenyre, meg ilyenek, és ezeket nyomtam ilyen harmadiktól egész általános iskolai karrierem során, mindig elvittek, egészen egy bizonyos esetig, amit majd a videó későbbi részében kifejtek jobban. De valamennyi emlékem megvan ezekről a versmondó versenyekről, elküldtek, mert jár érte plusz jutalom, annak biztos fognak otthon örülni apuék, meg anyuék. Nagyon stresszes, és most visszanézve, most, hogy a Jimmy sorozatot elkezdtem nézni, az amúgy Jimmy-set, ott voltak ezek a meghallgatások, ilyen tök szocialista pogácsák, meg minden, szóval full olyan hangulatok voltak, és akkor pár szülő ott voltak így büszkék, ezt, jaj, az én fiam versenyt, meg ilyenek. A probléma ezzel az, ami nem csak a harmadikos, negyedikes szavaló versenyen volt probléma, hanem úgy az irodalomoktatásban is, hogy olyan anyagokat kell nyáron elolvasni, ez is mekkora fasság a nyári olvasmány, olyan verseket kell elemezni, irodalműveket, prózákat, fogalma sincsen egy 7-es gyereknek, hogy az mi a fasz egyáltalán, és akkor lehet ott beszélni arról, hogy hogyan lehetett értelmezni, meg ilyenek. Na most, hogy csak egy példát mondjak, az ember tragédiája az egy kötelező olvasmány. Nem gondolom azt, hogy 8-ban lenne olyan ember, aki így azért most kajak ezzel foglalkozzon, az egy nagyon komoly filozófia. Kell, hogy legyen egy sok évnyi élettapasztalatod, hogy egyáltalán felfogja azt, hogy miért kell beszélni arról, hogy mi az a sztori, amit körüli az ember tragédia, amit egyébként sose olvastam. És az igazság, hogy nem ott van még általános iskolában az ideje annak, hogy ilyen komoly cuccokat nyomjanak a gyerekek, de visszatérve a versmondó versenyekre, cugik voltak, aranyosak voltak, de azok a gyerekek is, akik szavalták, fogalmuk sem volt, hogy ezt most miért szavalják, milyen beleíráseket csinálni, csak így elmondták, hogy aranyos, és lehetett cukiskodni rajta, és volt egy zsűri, aki eldöntötte, hogy ki fog nyerni. Külön díjas lettél, megkaptad a dicséretet, ellenőrzőbe és hazamentél. Viszont amit mondtam, általános iskola vége fele közeledve, 6., 7., 8. elkezdenek a komolyabb olvasmányok, tehát már van egy ilyen reményhez, Petőfi Sándor, meg József Attila verse, amik kicsit komolyabb témával bírnak, nagyobb melankóliát feszegetnek, nem egy aludják kis Balázs típusú. Gondoltam, ez így működik, azóta a dicséretet mindig hívtak, és akkor mondtam, hogy jó, menjünk. 6., 7., nem tudom már mikor volt, ugyanúgy jött egy ilyen szavaló verseny, de ez más volt, mint a több. Már csak az alapfelépítés is az volt, hogy ott egész Budapest versenyzett, ez nem csak egy kerületi vagy egy általános iskolai bármilyen voltam, ez egy ilyen nagy szabások is téma volt, és oda lettem elvéve, mondom, jól van már valamennyi rutin a bátyában, nem lesz nagy probléma
probléma, ebből lehozom, azt lesz, ami lesz. Aha, csak mint említettem, ez a versmondó verseny, ez más hangvételű volt, mint amiket eddig tapasztaltam. Budán egy művelődési házban volt vagy 20-30 gyerek, akik verset mondani jöttek, aztán elindult ez a verseny. Az első szavalásnál, második szavalás, a harmadik szavalást, ahogy hallgattam, éreztem, hogy valami nem stimmel, most valami olyan tapasztalatok, amit szerintem ezelőtt még soha. Mondom, mi a faszomok ezek a nagy szünetek? Miért ideges ez a csávó? Miért akarja mindjárt elsírni magát? Miért könnyezik a lány? Mi a baj? És ott abban a szent pillanatban találkoztam először azzal a tragikus dologgal, azzal az új generációs tragikus dologgal, ami nem más, mint a modoros versmondás. Na jó, de elmesélem a sztori végén, azt fogjátok érezni, hogy ezt csak saját fájdalomból mondom, azért mert rossz emlékek kötnek ehhez a dologhoz. De nem! Ott is éreztem, hogy itt valami azzal a célral történik, hogy át legyen adva az üzenet, ha mondjuk egy forradalmi versről van szó, akkor ott úgy álljunk ki, mint ahogy elképzelhettük azt a Petőfit, aki felállta. Nagyon-nagyon rossz volt, akkor még sajnos nem tudtam, hogy mit jelent az, hogy szekunder szégyenérzet, de éreztem, hogy valami átjárja a testemet, hogy nem egy kellemes érzés nézni. Nem tudok úgy beleszellemülni, mert egy versmondó versenyen ülök, nem tudok forradalmi hangulatot kelteni magamba, úgyhogy még úgy, hogy 7.-8-ban nem sok fogalmam volt arról, hogy mondjuk mi a katarzisa egy társadalmi összetartásnak. Mentek a versenyzők, és úgy voltam vele, hogy jó, nekem most kicsit idő kell feldolgozni ezt, ami történt. Az én kis templétem, az én kis elfogadható orgánumú, lehangsúlyozom a dolgokat, szívű hozzáállásom, az már itt nem működött. Itt valamit virítani kell, különben beég a pofám, és úgy voltam vele, hogy jó, lesz idő. Én voltam az utolsó előtti. És az abban a pillanatban, amikor stressz van benned, hogy most mi a faszomat fogsz csinálni, akkor azt hiszed, hogy az jó, mert távolabb van. Több időd van gondolkozni azon, hogy fogsz kijönni ebből a történetből. Egyébként spoilerezek, hogy sehol. Igazából az, hogy utolsó előtti vagy, az még rosszabb. Hát mondtam a verset, és láttam, hogy néznek ezek az emberek, és semmi más nem jött a számomra, mi a faszom, és újra kell mondták, hogy üljek le, olvassam, újra mondom, jó, megfogjuk. Oda értem az irodalomtanár, persze mondja, semmi para, ne legyen, nagyon kedves volt, nagyon szerettem azt az irodalomtanárt egyébként, de nagyon jól tanított, mondta, semmi para. Én megmondtam, hogy persze, átolvasom, és akkor fusson neki még egyszer, csak legyen már vége ennek a szarnak, nem sikerült, és félbe kell fejlődni a verset, nem tudtam végigmondani. Nem mondanám azt, hogy egy ilyen végső megsemmisülés érzés volt, ami örök életemre végigkísért egy traumaként, de azért égett a pofám, nem lettem volna szívesen, jó lett volna már elmenni. Sőt, akkor már volt egy 10 000 feliratkozóm, egyik srác tök jó fej volt, fel is ismert. Így még cinkebb volt, baz. Voltak, akik korrekten szépen mondtak verseket, de nem az maradt meg, amikor könnyezik a lány, meg elsírja magát, mert annyira rossz, és holott nem voltál forradalomban, nem tudod, hogy milyen érzés, nem lehet jól visszaadni, mert szarul színészkedés olyan volt. Nem volt, mint egy ilyen családi titkokos kiakadás, de közben meg versen keresztül. Viszont azóta már sokszor találkoztam vele, hogy szavalnak emberek, és nagyon kevés az olyan szavalás, ami nem cringe-elek be, és nem tudom, hogy ez miért van, vagy nem tudom, hogy egyáltalán ti tudtok-e ezzel azonosulni. Olyan kevés ember van, akinek a szájából, főleg egy ilyen nyugatos költőnek a verse, meg ilyenek, kevés az a versmondó, aki úgy szaval el, hogy tényleg azonosulni lehessen mondjuk azzal a költővel, aki ezeket papírra vethette. Szavalónak igazából egy csatorna, meg egy ilyen kis, a vázlatnak a színezése, hogy minél teljesebb formában jusson át hozzád az üzenet, ne csak úgy, hogy elolvasod, ez nagyon sokat számít. És igazából nem ez van, hanem úgy, hogy megvan az embereknek a versmondó templétje. Nem tudom felfordítani a kamerát. Nem tudom mennyire látszódik, de ott mennek őzek. Beszarok. Szlempoetria egy érdekes dolog, valamilyen szinten szerintem mindenki megpróbálkozik, vagy elgondolkozik a szlempoetika, vagy hát nem mindenki, valakinek van jobb dolga. Én belecsöppentem ebbe, hogy ezt így néztem, és így érdekes, hogy hogyan változik az ember és a hozzáállás a dolgokhoz. Az elején úgy nézett, hogy anyád, vannak azért micsoda szófordulatok vannak benne, de én meg úgy nézett, hogy nem poetri, és nem maga a műfaj, hanem ahogy megtestesítik Magyarországon. Nagyon vékony jégen táncol a nagy művészet, meg a nagy technika, tehát a kellemes szórakoztatás, meg az ilyen cringe határán, amikor nézed, és így nem tudom, olyan fura. És én is, amikor elkezdtem, nagyon rossz volt, de nem jutottam sokáig egyébként. Addig jutottam a szlempoetri karrierbe, hogy arról írok, vagy bármiről írhatok, ami egy paradoxont eredményez, hogy írhatok, és ezt nyilván ilyen művészésebben megfogalmazva, de ilyen mindig kimentem a layerekből. Most, hogy itt vagyunk, ez out of context, viszont van egy állandó gondolatom, és nem tudom, hogy van-e köztetek olyan, akivel már előfordult hasonló, de engem nagyon felbasz, hogy folyamatosan újra és újra megtörténik, ami az, hogy szituációt vázolok fel. Bármikor, bárhova megyek, buszán, meg ilyenek, már vizionálom azt, hogy mi fog
fogod történni azon a ponton, ahova éppen megyek bármilyen. És az agyamba jön az, hogy bazzeg, mi lenne, ha macsiznék az emberrel, de elcsúszok útközben és belefejelek a bordájába véletlenül, elképzelem ezt a szituációt. Aztán belegondolok abba, hogy ez tényleg megtörténik, és akkor a fejemben az van, hogy ez már lejátszódott, és ott mondom annak az embernek, hogy hallod, én biztos voltam benne, hogy ez meg fog történni. És amikor visszajövök a jelenbe, azon gondolkozok, hogy egy szituációban azt mesélem, hogy ezen gondolkodtam, és ezzel nézi azt a paradoxont, hogy ezt örökké lehetne csinálni. Nem én vagyok a szavalásnak a minta példája, nem törőlem kell venni, nem én leszek az, aki megmutatja azt, hogy ezt hogyan kell igazán tökösen csinálni. Viszont egyszerűen egy olyan jó téma ezt itt csámcsok. Jó egyébként nézni például ezeket. És áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rámok tovább nem leszünk! Mi a fordibálsz? Hol generálódik ez a dolog? Hogy elképzel, hogy becsukja a szemét, és tényleg 100%-osan át akar szellemelni, hogy minden benne legyen, de aztán ahogy ez kiáramlik, az nem fog úgy működni. Jó van, srácok, ezt akartam elmesélni a sulis versmondó versenyekről. Nem tudom, hogy tud-e bárki ezzel azonosulni. Visszagondolva egyébként egy kellemes emlék. Tehát a következő játék pedig nem más, mint egy nagyon kedves sorozatnak a folytatása. Már írom is át a játék kategóriát. Biztosan emlékeztek arra a játékra, ami nem fotorealisztikus, bár félig meddig az amúgy. Biztosan emlékeztek arra a játékra, aminek az volt a címe, hogy Bomberló. Ez biztos megvan. Amikor egyedül voltunk a házban, és akkor jött egy betörő, el kellett bújni. Na, annak volt ugye egy második része, amikor egy ilyen őrült perverz állat üldözött minket, és egy ilyen motelben kellett, tudjátok így, túlélni Isten igazából. Vagy valami hasonló. Biztosan arra is emlékeztek. Amikor így vezetni kellett, meg ilyesmi. Na most megjelent a harmadik része, ez nem japán játék, megjelent a harmadik része, aminek az a címe, hogy Carson House. És ez a Fears to Fathom egyébként a játék sorozat, és ennek a harmadik epizódjával fogunk játszani, ami a Carson House, vagy igen, Carson House. Úgyhogy ez lesz így a következő áldozat. Úgyhogy el is indítom. De rendes a játék, írta, hogy az összes zene copyright free a játékban, tehát lehet játszani. Nagyon menő. Nagyon hasonlít egyébként a stílusa a játéknak a japán játékhoz, azért mert ezt a VHS effektet tolja. Nagyon sok indie játék egyébként mostanában ezzel szokta kiadni a játékait. Azért, mert azért a VHS effekt amúgy nagyon csalóka, meg sokszor ilyen élethűbb érzést ad. Nem tűnik a gagyinak a gagyi grafika, meg amúgy ez egy stílus. Tehát az indie kategóriában mindenképpen egy új, hogy is mondjam nektek, új korszakát éli a PlayStation 2-es grafika, ezt most halálkomolyan mondom, rengeteg indie játék jelenik meg nagyjából, amik úgy néznek ki. Ez a VHS-es, PlayStation-es régi grafika, ez most nagyon visszatért, úgyhogy ez is valami hasonló, azért egy kicsit jobb, mint egy PlayStation 2-es grafika, de ez a VHS effekt, ez pörög rajta. Dura TV, Krumpli, Iron Maiden és Barbie, nektek is nagyon szépen köszi. 10-es, Pazuzu, Legath, nagyon köszi mindenkinek. 10-es köszi az újabb subgifteket. Állatság, 10-es, ez a sok subgift. Na, szóval, Fears to Fathom. Még egyszer, Fears to Fathom, Carson House. Ez a mostani játék, annál nyomjuk. Itt vannak azt, hogy epizód. És látjátok, itt volt a Norwood Hitchhike, Home Alone, és akkor ez lesz a harmadik rész, a Carson House. Szeptember 24. Ezek a ha Noának hívnak, 28 éves vagyok. Azt akartam mondani, hogy ezek a történetek egyébként általában ilyen valósághű sztorikat dolgoznak fel, és hogyha nem tévedek, bár lehet már keverem, mert volt egy másik játék is, ami hasonló volt, nem akarok hülyeséget mondani, de javítsatok ki nyugodtan. Azt hiszem a második résznek a története, a hitchhike-os, az valid sztori. Tehát, hogy egy igaz történetet dolgozott fel. Vagy nem így van? De lehet, hogy rosszul tudom. Így van, na. Általában ez a fejlesztő erre van rába, hogy ilyen valid sztorikat
dolgoz fel, tényleg egyébként. Ez nem tudom, hogy igaz-e, de nézzük. Nem tudom, miért küldöm ezt el, de remélem, hogy a történetem egy tanulság lehet. Akkor történt ez velem, amikor 18 éves voltam. Akkor ez lehet, hogy ez beküldik neki, ez is való sztorin alapul. Aha. Úgy emlékszem erre, mint a tegnap történt volna, mert olyan trauma ért, ami meghatározta az életem további részén. Jó hangzik. Egy kis háttér. A háttér ez. Aha. Ugye az apja egy lakásokat adott ki, ugye? Erre mi a helyes, hogy ez a fő? Nem főkérdő. Mi a magyar szó? Most nem jut eszembe, pedig van rá magyar szó, de nem jut eszembe. Szóval az apja az volt, ingatlanügynök, köszönöm szépen, ingatlanos. Szóval ingatlanos volt, és nagyon jóba lett a klienseivel. Egyik nap hazajött, és elmondott nekem egy ilyen kisebb állásajánlatot a hétvégére, tehát egy hétvégi munkát ajánlott. Az egyik régi kliense elutazik néhány napra. Biztos, hogy ingatlan? Igen. És kellett valaki, akiben megbízik és figyel a házára. És akkor ezek leszünk, gondolom, mi. Szóval egy ilyen társtulajdonosként, vagy társvezetőigazgatóként dolgozott egy helyi média cégnél. Apa azt mondta, hogy $100 fizet azért, hogyha figyeljük a házat, vagyis hogy vigyázunk a házra, és néhány alapdolgot elvégzünk. Elfogadtam az ajánlatot, hiszen amúgy sem akartam semmit csinálni a hétvégén. És arra használtam volna az időmet, hogy elvégezzem a sulis feladataimat. Meg amúgy annyira nem is olyan érdekelt, hogy honnan jön a zseppénz. Apa elvitt a házhoz. És kirakott minket egy mosodába? Azt hittem a háznál leszünk. Oké. Első nagyon fontos feladat, elnézést. Nem tudom előhívni a menüt, úgyhogy nem nekem benne. Posztol szerzi. Pont. Most ebbe vagyunk? Jaj. Hol van a fater és hol a ház? Hol a mosoda a ház. Erre nem gondoltam. Van itt valaki állam? Employees only. Most komolyan erre kell figyelni? Azt hittem tényleg valami ház. De akkor... Jó. Azt a... Mi a fene? Nincs. Doktorműve írom. Szia, be, mi baj van, mert hívtam, nem vette föl. Igen. Leírtam neked, szia, doktora, nincs baj, csak azt szerettem volna mondani, hogy Domi ma délutános, de nem ment be a likvidre, és hívta a vezető, mondta, hogy nem bírja, távpénzen van, tegnap felmondott. Jól van, jó döntés, tönkrement volna, puszi. Igen? Ennyi. Hallod, egy évvel ezelőtt azt mondta, menjél oda, mert milyen jó hely. Most még azt mondja, hogy tönkrement volna. Olyan szintű drog hatása alatt vagyunk, ezt nem tudom elmondani. Mit? Azt szép. Mi a fasz történik? Fehérítés mi? Fehérítő? De mi a fehérítő? Hova raktad? Ki vagy te? Hol van a fehérítő? Szükségem van rá. Mi a fene ez? És ki vagy te?
Azt mondtam, kell a fehérítő. Noah? Igen, innen köszönöm. Noah? Micsoda? Elég a pihenőből. Itt vagyunk, azt mondtad, meg tudod tenni. De mit? Kelj fel! Kelj fel, Noah! Noah, kelj fel! Az egy hülye álom volt. Aha! Itt is vagyunk. Ez valami nagyon elbaszott sztori. Ez a fater. Szerinted meg tudod csinálni? Tehát kőkeményen dolgozunk? Micsoda? Köszönjük! Mi? Talán matek könnyű. Hát valami hatás alatt vagyunk. Nem számít. Meg tudod ezt csinálni? Aha. Oké, szóval a lényeg az, hogy a hátsó kertben van egy műkő alatt elrejtve a kulcs a házhoz, és az nagyon fontos, hogy mindig zárjuk az ajtót, mindig legyen bezárva, és ne engedjük be senki. Soha. Van nálunk egy matek. Ez egy nagyon jó környék volt. És a backyardot kell ugye megnézzük. Itt a biztosíték, ezt jól tudni. Ott kell keressünk valamilyen jellegű követ. Ez lenne? Nem. Nem tetszik nekem, ez nagyon hasonlít ez a környezet az első játékhoz amúgy. Itt a kutyus! A kutyus! Nagyon aranyos kis kutyus. Boynak hívják. Érdekes. Boy, melyik az a kő, ami alatt van a kulcs? Kő? Itt van pont emel. De hol? Az lenne az? Nem. Tényleg. Hát az olyan sötét van, nem látok sem. Ja, itt. Aha. Megvan. Várj, és hogy csak innentől itt előír? Most ilyenkor nálunk vagyunk, itt tudjuk nyitni az ajtót. Hogy kell bezárni kulcs? Ó, rengeteg kaja van. Azért ne szemetel már, hülye vagy? Most jöttünk be. Próbálj vissza a polcra, bazd. De ne szokossák. And the Rated R Superstar! This pairing paid strong dividends with an impressive tag team win. Really putting the sports in sports entertainment. This is a duo that really practiced their teamwork. Nem kellett mesélni. Tehát azokat, ha menjünk. Budi? Hogy oda találtam rögtön? Ilyen budi szenzorom van. Élőben is ilyen vagyok amúgy. Csak mondom.
Azonnal megtem a bulit. For Bobby Lashley, business is always good. The following contest is a fatal five-way Extreme Rules match and is for the WWE Intercontinental Championship. Introducing the challenger from Colorado Springs, Colorado, weighing in at 273 pounds, the almighty Bobby Lashley. A truly astounding physical specimen, military trained, countless amateur accolades, and a dominant MMA career. I talked to Lashley earlier today. He said tonight he's in a bad mood and he might not let go of the hurt lock. Who's going to make him stop? Give it a shot, Saxton. I'm good. Look at the physique. The Prince has arrived. A decorated champion who has truly reinvented himself. From Bray, County Wicklow, Ireland, weighing in at 190 pounds, Finn Balor! This is a man who is already one of the greatest NXT superstars in history, but truly cemented his legacy by returning and dominating as NXT champion once again. Well, now he's set to dominate any roster when Finn Balor targets. How easily can you beat Elden Ring as a tree set? It's true. You either die a hero or you live long enough to see yourself become a villain. And today we are that villain. The Tree Sentinel is every new player's worst nightmare. And in this video, I'm going to be taking control of it and using it to fight some of the game's most iconic bosses. The rules of this challenge are simple. We play on max new game difficulty, and this video will not end until we defeat the Elder Beast. Before we begin, let me know which boss you guys want to see next by leaving a comment below. And don't forget to subscribe because YouTube doesn't always recommend. Alright, if we lose this Ditto, then that's going to be pretty embarrassing since my AI is way better than his. Let's step on him, let's step on him. Oh, great minds think alike, I guess. Let's get this guy out of here. Nice. Finish him off. Boom. Easy. Feels so good. Look, I could just knock down trees by just walking through them. Hello, Market. I'm something of a boss myself. Compared to my last run where I played as a Revenant, we actually have twice as many moves. Because we're in max new game difficulty, stance breaks are much harder to pull off. Because Elden Ring wasn't hard enough, I challenged all of you to kill Melania as fast as you could from a brand new character, Glitchless. The rules of this challenge were simple. No mods of any kind that affect gameplay, no major glitches or bugs, and you must attempt the challenge on a brand new character. In addition to defeating Melania, you must also obtain Miquella's Needle, and this requires completing Millicent's questline. The challenge only ends when the needle enters your inventory, and whoever can do so the fastest will win $1,000. This speedrun was extremely difficult. In spite of this, some of you still rose to the occasion, and the two runs I've chosen to highlight in this video were just seconds apart with many tense moments in between. Before we begin, I'll be giving away $60 randomly to 5 of you who like the video or are subscribing. Comment below
spend the money on Big Impact. The guys over at Big Impact are very close friends of mine, and they are experts at building websites and increasing traffic to those websites using search engine optimization. If you need a website built or modified in any way, use my link below and they will do it for you quickly at an amazing price. Even if you don't have a website, I recently had them optimize the keywords for me in a video that wasn't performing too well, and literally the very next week, the algorithm picked it up. I'm huge fans of these guys. They didn't even pay me to do this ad. I'm literally doing it for free. Actually, wait a second. Hey, bro. Hey, I actually changed my mind. I'm gonna need you to pay me for this. What do you mean? The ad, I'm not doing it for free anymore. You need to pay me. What are you talking about? You need to pay me for this ad. I'm not doing it for man. free. What are you talking about? Right, You need arrangements. Amazing.chess.business. What the? Micho and Spicy start their runs off as the Samurai, which is without a doubt the best class in the game for speedrun. And they're going to choose Shabiri as low as their starting game. If you're unfamiliar with this item, whenever it's equipped, it constantly attracts the attention of enemies, which might seem counterintuitive initially, but there are some really cool things you can do with this item, so we'll have to see what they have planned. If you're unfamiliar with this item, whenever it's equipped, it constantly... Micho and Spicy start their runs off as the Samurai, which is without a doubt the best class in the game for speedrunning. And they're going to choose Shabiri's Woe as their starting gift. If you're unfamiliar with this item, whenever it's equipped, it constantly attracts the attention of enemies, which might seem counterintuitive initially, but there are some really cool things you can do with this item, so we'll have to see what they have planned. Both runners immediately kill themselves to speed up the tutorial boss, then they make their way over to Stormgate to pick up Torn. From there, their paths diverge a bit. Micho's going to head east where he picks up 8 golden seeds and smithing stones and a crystal tier, but most notably, he also grabs Trina's Lily, which is a very rare material used mainly for crafting one thing. This cookbook's going to let him make it. We'll see what that item is later on. Continuing in that direction brings him to the Third Church of America, where he picks up a sacred tier, and hidden in the bushes nearby is a waypoint to Greyhawk's Dragon Barrow. Micho collects another golden seed before arriving at this bridge, and that's where he has the most intense fight of his entire run. And the champ only gets a count of 1. Starting to see the tolls of this match add up. That was easier than expected. That little detour rewards him with 42,000 souls and Bloodhound stat, which will make his run significantly safer at the cost of a few minutes. That little detour rewards him with 42,000 souls and Greyhawk's Dragon Barrow. Micho collects another golden seed before arriving at this bridge, and that's where he has the most intense fight of his entire run. That was easier than expected. That little detour rewards him with 42,000 souls and Bloodhound stat, which will make his run significantly safer at the cost of a few minutes. Spicy, on the other hand, did not invest any time into getting Bloodhound step, and instead he heads west towards this waypoint in the Ancient Ruins, and this is going to take him to the entrance of the Academy. He doesn't have the key yet though, so after activating this grace, he jumps off the bridge and then steals it from behind the sleeping dragon. When he returns to Stormhill, both runners pick up a stone sword key so they can open up an important door later on. And once Spicy grabs a smithing stone from this bridge, he's going to buy another one from this merchant. Once here, he also picks up a cracked pod and a short sword too. Just like Micho, Spicy also obtains the cookbook, and once he arrives at the Third Church, he's going to add the Wondrous Physic to his inventory as well. Exploring this wood rewards both runners with the spiked crystal tier and also an axe talisman, which will increase all charge attack damage by 15 and 20% respectively. Both runners head back to the Church of Ella to purchase their crafting kit from this merchant, and after buying some more cracked pots, they warp back to the Third Church due east until they arrive in Caelid. There, both runners kill this humble, invisible beetle, which happens to be holding one of the most powerful and versatile Ashes of War in the entire game, for PvE at least. Flame of the Red Moons. This Ash of War does an immense amount of stance damage for how quick it is, and the FP cost is trivial. Not too far from there is Fort Gale, and right beside it is an incantation which is also way too good to pass up called Flame Branded Strength. This one increases all physical damage by 20%, and it also stacks with the bonuses they'll be getting from the Spiked Crystal Tier and the Axe Talisman too. As luck would have it, Caelid is actually full of useful items, and at the top of this cliff our speedrunners loot a Smithing Stone 8 from the Scarab Beetle, and at the bottom of it they find an even better one. After looting this area for a few more things, both runners head over to the Round Table Hole so that they can level up and enter their new Ashes of War. Now that they have the majority of what they need to make the fights easier, each runner goes to the bottom of the Academy where the Iron Version transports them to Volcano Man. Once they're there, they collect Somber Smithing Stones 6 and 5, and these are going to be helpful for upgrading their weapon of choice to plus 10 later on. Before they can get that weapon though, they have to take on the Godskin Noble, and this boss is really dangerous because despite his size, he's actually surprisingly fast, and the moving is
sleep pod, which this boss is highly vulnerable to. Just one is all it'll take to put him to sleep. While he's out, you can get off a strong attack in exactly 5 R1s before he procs, and just one more strong attack is all it takes to break his stance. After landing a critical hit, Spicy's gonna throw another sleep pot, and that's when the cycle repeats itself all over again. Michu's fight is going just as well too. He's expertly dodging thrusts from the Godskin Noble and throwing sleep pots whenever he can, right up until this happens. Impressive counter by KO. That was a close one. By this point, Michu is trailing behind Spicy by a little over a minute, largely due to that detour he took to get Bloodhound's step. Like he's not out of the race yet. They climb this hellish waterfall on their way deeper into the volcano, stopping only to send this elevator down so they can access it later. Heading down this hallway eventually brings them to the staircase, and if you go up to the second floor, you'll find a fog wall which can be opened using the stone sword key they grabbed earlier. Jumping down these cages leads to an Iron Virgin who's guarding the final requirement for a +9 weapon, the Somber Smithing Stone 7. Putting out and warping back to the Godskin Noble allows them to take the elevator they sent down earlier to easily access this hallway again. This time, if you keep going straight, you'll come across this waypoint which warps you to Riker. Rather than kill him though, they're just gonna steal his weapon instead. This thing is great because it has some of the highest base physical damage in the game, with 0 stat requirements, which makes it a no-brainer for speedruns where investing time and leveling up just isn't ideal. After warping back to the academy, they head over to this waypoint nearby, which drops them off at the blacksmith EG. And now that they have a +9 weapon on their hands, we finally can start this run. To progress Millicent's quest, they must challenge Commander O'Neill back in Caleb because he's the one who drops the unalloyed gold needle necessary to start the quest. They're gonna start the fight off dishonorably by sneaking in a few hits while he isn't looking, and run back to avoid the wind attack he usually goes for. At this point, you can clearly see the impact of that +9 Serpent Hunter because all it takes is like 7 hits to finish him off. And once they finally do, they're rewarded with the Commander Standard. This weapon has a useful skill which temporarily increases damage dealt by 20%. This will offer them a much needed helping hand against future enemies, since this buff also stacks with the previous ones. Speaking of helping hands, once they return the needle to Gowrie, they're instructed to deliver it to Millicent, who isn't looking too well. In fact, she's actually missing an entire arm, and the prosthetic necessary to progress her quest can only be found up north in the Atlas Plateau. Before they can get there though, there's a couple of things they have to do first. About halfway through Millicent's quest line, she moves over to the mountaintop of the Giants, and getting there requires access to the Grand Lift of World, which of course can't be used without defeating Morgoth. You can't be challenged without getting at least 2 great moves. Spicy and Michu both tackle this problem in the same way, but in a slightly different order. Michu starts off at Stormvale Castle, where the +9 Serpent Hunter Spear completely trivializes one of the game's most iconic bosses. And Bloodhound stepping through the front gate makes getting the Godric a walk in the park. Michu's fight versus Godric is a quick one. After he buffs himself with Flame Granny Strength, he baits out Godric's lunge and then goes for an attack of his own. Unfortunately, he does get clipped, but he collects himself nicely, and Flame of the Red Manes gives him just enough poise damage to stance break Godric for another swing. After just 4 attacks, Godric goes down. Next on Michu's list is Riker. Before he engages in combat, he stacks 3 separate buffs which all come together for some incredible damage. It might not seem like a lot at first, but remember Riker has a whopping 59,000 HP, so even an inch on that health bar is a lot of damage. For reference, I took this boss on while playing as Melania herself in a different video, and he took me forever to kill. Michu's fight only lasted about 1 minute and 10 seconds. Rather than taking on Margit first, Spicy challenges Riker, and his fight is just as successful as Michu's. Versus Margit, 2 hits is all he needs to bell the development, and after that, his fight with Godric isn't really a fight at all. Now that they're both in possession of the 2 great runes necessary to use the lift, it was time to enter Atlas Plateau, and the quickest way to do that is through the secret entrance at the bottom of Volcano Manor. Heading back through the Godskin Noble's room and jumping off this nearby cliff takes our speedrunners deeper into the volcano until they eventually come across a room with 2 abductors in it. Each runner completely decimates those abductors, with the wheel variant dying in just 1 hit.
Now that they're here, they can finally infiltrate the shaded castle to steal the Valkyrie's prosthesis from his chest. And just north of the first grace in this area is Millicent, who will gladly take it over. After giving it to her, the runners head east toward this bridge and use the waypoint to fight the Gothic Noble at the top of this hill. Just like before, a quick sleep pop makes landing hits with the Serpent Hunter that much easier, and 3 hits is all it's going to take to bring this boss to his knees. Reloading the map here causes Millicent to spawn in, and now that she can wield a sword, she agrees to help us fight whenever we need. Little does she know, she's going to be the one who ends up needing our help. Anyway, the next place they'll find Millicent is the mountaintop of the Giants, and that's when Spicy and Michu set their sights on the capital. On the way there, Spicy runs into some unexpected trouble. After surviving that, they approach the entrance to the capital, and the Draconic says guarding it is not too fast. Fortunately, he has a much slower moveset than the speedrunners, so he goes down pretty easily, and I have to say, this is actually one of my favorite enemies. You can definitely expect a tree sentinel run from me in the future. Running through the capital takes a long time, and while glitches were banned, unintended parkour wasn't. Jumping down this ledge is fair game, and before long, Spicy and Michu are both taken to the most expensive boss in the entire game, Goldfree. Their strategy versus Goldfree is to just keep circling him until he either stomps or swings his axe. But if you aren't careful, you could easily end up like Spicy, who just barely survives getting hit. If he died there, that would have been huge. He's only leading by a minute and a half. Michu's fight versus Goldfree was flawless, and as a result, he makes some really good time. When it starts, he walks back just the right distance to avoid the axe throw, and then when Goldfree lands, he has an attack just waiting for him. All of Michu's rolls are perfectly timed, and he uses every stomp as an opportunity for a jump attack. With Goldfree down, they're finally able to take on Morgoth, and this fight is intense. Spicy opens with the most broken move in the game, and Morgoth dodges it, coming in for a slash of his own. Wow, that did his entire HP bar, but Spicy's not dead yet. He doesn't even flinch or waste any time going for a heal. Instead, he pushes forward and goes for a post, knocking him to the ground and setting up 2 attacks. As Morgoth summons the daggers overhead, Spicy keeps swinging because he knows exactly how many hits it's going to take to break his stance, and once he does, he lands another. As Morgoth goes into phase 2, Spicy backs off a bit, and instead of getting greedy once he sees that his attack is going to miss, he attacks the other way instead so he doesn't overextend. And after just one more jump attack, the boss finally goes down. Michu's fight was much less problematic by comparison. He finds a lot of success with Flame the Red Veins, breaking Morgoth's stance multiple times, and keep in mind, most bosses in this game have 80 poise, and the Flames do 40 poise damage, so 2 is all it's going to take to break his stance, and after landing a few more critical hits, he finishes his fight in just under a minute. Now that they have the medallion from Melina, they can use the lift to meet Millicent on top of the Giants. Back in the capital is this elevator that each runner takes to another elevator, which drops them off at the Forbidden Lands. Heading north in this blizzard eventually takes them to the Grand Lift, and after using it, they're going to cross this icy bridge where they find Millicent. Exhausting her dialogue here causes her to move over to the Alec Tree, but before they can get there, they'll need to find both halves of the secret medallion required for the lift. The first half of the medallion belongs to Commander Niall, and Spicy and Michu both start this fight off by walking over to the corner so that when his summons spawn in, they can easily hit both at the same time. For Niall himself, his attacks have a lot of cooldowns, so after he misses one, both runners just swing their giant spear and it's pretty much history. After collecting the left half from the top of this fort, they fast travel back to the academy, and just south of it is a village where you'll find the second half guarded by this old man who's doing a really bad job of cosplaying as Alexander. Once they take the medallion from him, they both enter the Grand Lift at the hour mark, only this time hoisting the secret medallion instead. That'll open up the hidden path to the Halleck Tree, and trekking through the snowfield blind is rough, but heading north eventually takes them to the deadly city of Ordina, which is notorious for its invisible assassins and rooftop archers. This is definitely one of the more dangerous parts of the run, but solving the Everjail's puzzle and activating each statue is necessary to get to the waypoint, which transports you to the base of the Halleck Tree. There is one group of archers which makes this section of the run particularly difficult, and Spicy and Michu both deal with them in completely opposite ways. Spicy, intent on maintaining his lead, decides to risk it all by just running at them and hoping for the best. And it works out. After he kills one, he heads up the ladder and activates the statue without much trouble.
Michu, on the other hand, takes his time to safely throw a sleep pot he crafted earlier at the furthest archer first, and then Bloodhound Step's going to help him avoid the other. With the hard part out of the way, activating the other statues is fairly straightforward. But once they enter the Halleck tree, it immediately turns into an obstacle course with both of them defying death every step of the way. Some of the branches in this area are exceptionally thin, and quitting out at certain points makes it easier to deal with some of the enemies. Because Michu spent more time early on investing in Bloodhound Step, dodging their attacks is second nature, but he's still behind by 2 minutes. To make matters worse, he gets really unlucky here and succumbs to Scarlet Rot, which will force him to have to sit at this race and waste even more time. If Michu's going to catch up, then Spicy has to mess up in a huge way. And he does. Kurwa, Ania, Before they can make it to ma Millicent, they have to pick obogecy. on Loretta, and Spicy's fight is a disaster. Like most of the other bosses, Loretta only has 80 poise, so 2 flames is all it'll take to break her stance. And once Spicy does, he lands his first hit, but misses the second. Loretta takes this opportunity to waste his time further by jumping back and casting sorceries, and she even manages to dodge a few flames. Michu's fight, by comparison, is perfect. He lands both flames, connects both swings, and all of his rolls are perfectly timed. To top it off, in his fight, Loretta goes for mostly slow attacks where she's just standing still, and that allows Michu to rack up damage very quickly and end his fight in just 35 seconds. Spicy's was twice as long, with Loretta doing everything in her power to waste his time, and as a result, he loses over 30 seconds here. Delving deeper into the Halleck tree brings him to the prayer room, where Millicent finally reveals that she's actually related to Melina. At this point, Michu and Spicy break away from each other and take 2 different paths to achieve the same goal. From the prayer room, Spicy jumps down onto this rooftop so that he can land on this railing and make it to this pillar. Jumping down again brings him to a bridge, and at the end of it is a corpse with an ancient dragonstone on it, and this is going to let him finally upgrade his weapon to +10. Heading in the opposite direction and rolling past this tree spirit leads to a series of rooms, each filled to the brim with enemies, but none of them dangerous enough to slow Spicy down. That's when he arrives at this giant waterfall of rot, and the dagger he put Quick Step on earlier helps him cross it. Once Spicy makes it through, he activates another grace further in, and then he stops to level up before warping back and upgrading his weapon. Instead of jumping down like Spicy did, Michu Bloodhound steps past these enemies and then climbs this flying buttress. And the chest hidden behind this wall is a different ancient dragonstone, and after he leaves this room, he has a close encounter with the enemies on this bridge. They both know what's at stake. Neither competitor is going to lose easy here. Fortunately, he survives. Instead of following Spicy to the next area, he spends some time leveling up at this grace. Because of the extra souls he got early on, he's 1 level above Spicy at 76. To finish Millicent's quest line, they need to defeat the ulcerated tree spirit. And this fight is really, really dangerous. With nearly 20,000 HP, this spirit is the strongest one of its kind. Thanks to his reckless playstyle and aversion to safe strategies, Spicy is leading by just over a minute. But this is still his race to lose. With that said, his fight was absolutely perfect. The tree's weakness to fire leaves it vulnerable to flaming red mains, and he has no trouble connecting. When he goes into phase 2, Spicy stays close by, and after breaking its stance a few times, 2 hits to the head spells timber for the giant tree. Comparatively, the first half of Michu's fight was really good, but after he breaks his stance, he falls back to use a preserving bolus he picked up earlier in Kaled, and this is going to get rid of his Scarlet Rot. But that gives the tree spirit a chance to waste his time. In the end, he does make it out alive, but his fight took 46 seconds. Spicy's only took 23. With the tree spirit gone, you're given 2 choices. You can either save Millicent or Invader, and you have to save her to receive Nicholas' Needle after defeating Melina. Remember that Shabiri's woe from earlier? Well, we finally get to see why each runner chose it, and it's because it makes saving Millicent a lot easier. If you equip the item and jump off this cliff here, the enemies will constantly chase you until they fall off. It's still dangerous because they can hit you on the way down, but as long as you keep rolling, then you should be fine. Once they're all dead, you get returned to your own world, and without asking any questions, Millicent thanks you for your service. After Spicy's phenomenal fight against the tree spirit, he chooses to save Millicent too, and while he's waiting for each invader to fall off, That's how much winning this title means. To give everything you've got. I don't know how much you can have left after that, but you've got to impress. Michu obtains the unalloyed gold needle from Millicent, who unfortunately didn't survive her curse, and now that he has everything he needs, he challenges Melina
$50,000 prize. The fight starts, and right away you can tell how focused he is. He silenced the music so that he can focus on audio cues. Catches the kick. Look at this, going counter for counter. Attacking Melania during waterfowl does two things. For one, it's free damage, but it also keeps her poise low enough so that he can stand free. As long as he attacks her again before 6 seconds, then she won't regenerate it. Flipping the script up. Incoming. He paid for that one. Oh, man, big time. And finds a counter. He's staring his opponent down, getting into that zone. After a very successful Phase 1, Michu takes on Phase 2, and his strategy changes entirely. In the first phase, he relied mostly on charge attacks. This time around, he incorporates dash attacks and power moves too. Catches the leg. These two showing how well scouted they each are. From start to finish, Michu's Melania fight lasted 1 minute and 50 seconds, and he obtained Nicola's needle with an in-game time of 1 hour, 20 minutes, and 48 seconds. At the end of his run, you could tell it took a lot out of him. Oh my god, GG, fuck this. Oh. Spicy lost 40 seconds on that death. When he responds, he isn't too far away, but he does run into a bit of trouble on his way back. Hopefully none of that bad luck follows him into his Melania fight. A Mélem mosó- és szárítógépei magasabb szintre emelik a textilápolás művészetét, gyengéd ápolást biztosítva a mély sejtszállásoknak köszönhetően. Gondos és tartós ápolás minden mosás és szárítás alkalmával. Minőség, amely megelőzi a korát. Mélem, immer besser. Because Elden Ring wasn't hard enough, I challenged all of you to kill as many bosses as you could in 1 hour from a brand new game. Intercontinental Champion, a victory worthy of a new champion. We really are looking at a new era, Cole. Soak it in. Valamelyik kellett besülni. Egy akkor kikányunk emberre. És azt, hogy egyenesen megyek, így a kanyarodtam. Látod ezt a kézifékest? Itt leparkolunk. The following contest is scheduled for one fall and is
World Heavyweight Championship. 20 éve játszottam az eredetivel, most meg már konzolik a fiúkba egy jó másfél éve. Austin marching to the ring, the trademark scowl on his face, ready for business. A man who just oozes attitude and does whatever he wants. The iconic Texas Rattlesnake, a pivotal figure in the Monday Night Wars. If it isn't the definition of irony that WCW once fired this man, who would go... The Beast incarnate is back. As your friend Pat so eloquently puts it, Cole, the alpha male of our species has arrived. Akkor én még azzal foglalkoztattam, hogy megszülettem. Ne csináld! De jó neked, hogy ilyen fiatal vagy. Jó is teszed. Éld az életet, ahogy kell, ahogy illik, ahogy szép és ahogy jó. Egészségben. Az a lényeg. Hát nem tudod, de akkor nem is játszottál gondolom akkoriban. Jó, tehát ugye játszottam. Ja, látszik. És nem is játszottál egyébként ezzel a ezek vidékre viszik az embert. Ez a felújított változat, az valami szép nincsen, mert látom, hogy lesz. Hát, ahogy nagyon jó, de jó volt. Alig van, hogy megjelenni Hát én 13 éve kezdtem kb. Játszani. Nem tudom, akkor most találkozom is foglalatoskodtam azzal, hogy visszafelé mennék azok, hogy még voltak. Nekem sem tudom eszembe, hogy az egyik ilyen pixel ápolós játékokat adnék ki. De most nem is gondolkodtam azon egyébként, hogy erről szólom idék. Lehet játszottam, mert biztos kezelem a keresztapával. Igen, a keresztapával a David most is van magunk. Ő játszott a keresztapával, az más. Az eredeti maffia játék, hát a GTA 3 után egy kicsivel jött ki, tehát a második olyan autós játék, az direkt el akarják vinni a csávót. Hát az baj. El akarják vinni a csávót, tehát hogy azért ez a pixel háború, én emlékszem, az PC-n játszottam, nagyon jó volt, és meghökköltem a játékot, azt kicseréltem a játékba, a táblákat, nem tudom én, hogy ezeket csinálom. Most akkor szerintem nekünk hátul kéne ide bemenni az könk, és a vegyerész nem olyan jók vannak. Szerintem el kell, hogy kapjuk ezt a csöves. Én mondom, hogy biztos van. Ja, nyilván nem hagyjuk, hogy elvigyék. Akkor utána a koronatanul, akkor mi? A koronatanul, akkor mindenki bukik. Jó van már. Pusztulj. Gets him with the counter. Most én hoppíjunk. Ez baj. Ez vagy baj. Put a stop to that. Oh, just stomping down. És lát engem mit? He's got him scouted. Az ember bement oda. Úgy gondolom, nem engedve minket a játék. El kell jönni. Oh, look at this. Raw power. The Beast incarnate is on the loose. Perched up top. He misses the target. Short landing. Got him set up in the corner of the ring. Hát ezt szerintem bukom. Ott a piros lehet, hogy őt kell elkapni. Close quarters. Wicked knee. És most? Vicious, aggressive attack. Stone Cold too slow there.
to the stomach. Answering back. And the electricity of this moment is coursing through his veins. Tele van az egész vettérzékkel, rendőrökkel. De úgy várok, hogy szólítom. Az rendőrökben? Ezért biztos, hogy nem azért. Barátok. Elbows right to the forehead. I don't think anybody can stop the beast in corner. There's not a single person sitting in this arena. It's pandemonium, Cole. Stop your opponent. Over the top. Into a rope. The rattlesnake's being picked apart. Tough spot, even for the rattlesnake. Tudjátok menni hátra kell valami ablakot tudok mászni. Egy ott biztos, hogy van. Még egy van, akkor az egyet lehet, hogy el lehet tenni lábról. Amit lehet tudok menni. Ez az áig úgy kézzel, hogy nem nagyobb a... Brace for impact. Here it comes. The beast incarnate with a... Coming through. Can it be? Will the reign continue? Nem lehet elaltatni. Oké. Nem az, hogy mit nálunk, hogy egy lájkot nézzék körül, az fölgölölni, hát a látsz. You got a question. How much is it worth? How much is it worth to continue through the agony? It's obviously worth everything. Gonna see a new champ. That's impossible. I can't believe what we just saw. Anger starting to show on the face of From way up. Lesnar cuts it off. Benne says. Full mount. Hammer fists. Striking at will. The ref might want to stop this one. Unleashed. Go behind. Látod, hogy ki tudjuk szabadítani az embert. Itt van segítőnk egyébként, vagy? Ide nem tudunk menni. Dokker. Új. Itt vannak a bajok. Na jó, ennyi. És reklám. A Daninak. Ő szereti egyébként. És már itt is vagyok. Megtebb, nem is olyan vészes. Ez nem is olyan vészes. Jó. Miért van nálam itt fel? Úgy már te hülye. Ez az egy puska van nálam. Nagyon. Meg egy revolver. Oké, ezt nem mondom. Oké. Az a csávó, az... most ők ott beszélgetnek. A szekrény fog nekünk fedezéket biztosítani. Oké. Megbeszélik a dolgot, de eljön onnan. Mesélj nyugodtan egyébként, hogyha gondolod, vagy írhatsz volna.
De most ez genyóság. Ez most genyóság. A csávó, I-O-A. Anyám, itt ketten vannak. Oké. Azt is valahogy ki kéne csináljam. Be fog jönni vajon? Ketten vannak kint. Close quarters, wicked knee. Most egy jó türelemjáték. And he only stays down for a 1 count. He refuses to stay down. Pure instinct. Stone Cold getting ready. Lining it up and nem várom meg a csöves. És biztos, hogy jövő az ember. És ha észrevesz az ember, játszok én is közben. Na, mivel játszok? Nem azt a büdvit állandó, hogy én lájkot nézek körül. Így szélatkozott a kamera, pusztadon. Mondom, belévek, mert múltkor is néztelek a királyomot, köszönöm szépen neki. Nem biztos, hogy tanító jellegű játék, én csak bejövök, játszok, aztán kettőben. Az a wrestlinges, ugye? Vagy milyen játék? Jó, ez nem fog onnan elmozdulni, úgyhogy szerintem megyek tovább. Itt van valami pornó magazin. Ja, nem, ez grávát. Oké. Nem várunk tovább, megyünk rá az emberre. Igen, azért, az jó játék. A TJ játszik most épp azzal egyébként. Ott van egy csöves. Ennek nincs vissza. Egy ott volt, amit nem vettem észre, nagyon jó. Ezt is elintézzük. Ezzel az a baj, hogy észreveszik. Én a nagy wrestling fan vagyok. Az derít. Régen én is néztem egyébként. De biztos, hogy nem vagyok annyira benne, mint te. Játszani azon annyira nem játszottam vele. You can see as he rises how vulnerable of a position he's in. Oh no. Lesnar's about to end this. The champ has Last a full start, egyet lehet. Tudom, este még egy és egyébként. Már nem akart egyet Jújta, azzal játszott, de jó neked. Nem vettem még meg. Szeretném, még voltam, hogy az oldalon megtalálom. Nyomja a wrestlinget, most az ülött elkezdett. It's okay. Szóval a feleségével gondolom a lányát. De ő el fogja engedni. De gondolom, Last of Us egyébként a csatornát, hogyha megnézed, nagy ellentmondások. Az első podcastet, ha megnézed, a TJ-nek odaadtam a játékot, hogy az fontos soha nem fogja játszani. A második része, az első rész azt kivitte, én meg amikor ő játszott a kettőt, mert adottam neki kötelezően, utána elkezdtem dobni az első részt, és végig vittem, az itt van az oldalon. Én még nem játszottam az egyet. A kettő az annyira full magával ragadott, hogy mind grafikailag játékban és nagy. És ezt a tart egyet is szeretném, mert tök nyilván nem végig, és az oldalon csak drága. I can't imagine being able to celebrate the way you stand. The wherewithal displayed in this match cannot be undersold. They were pushed to the limit, and they still came out on top. Yeah, the competition threw everything but the kitchen sink at them here. Te mit tennének ebbe a helyzetbe? Én a